élet, hogy a fiú kéri fel a lány. A fiúknak kell felkérni. Azt mondta, hogy nem megy el. Nem voltak szigorú parancsok. Azért erre le kellett szolgálni. Valakivel ezt elkövessék, azért egy nagy megaláztatásnak. Lehetett annyi részeg a fiú is. Akárkivel egy párt menjél, mert nem halsz vele. Otthon, ha megtudták, hogy ez történt vele, az biztos, hogy azt úgy megbeszélgették, hogy az következőben nem. Azoknak ott volt különhelyek, nem voltak benne a táncházban, mint manapság, hogy sétálnak össze-vissza. Kiáltottuk be, aztán olyan kellett figyelmes legyen, hogy vajon melyik kiáltotta. Volt úgy, hogy aztán ketten hittunk egyet, akkor összeverekedtünk. Hanem én nem szoktam verekedni, hanem összeverekedtek ott a fiúk. Szabad lett? Ha volt, aki nem adta, akkor jött egy harag vagy valami. Veletek előfordul, hogy felkértek fiút? Csak véletlenül arra sétálunk. Legalább falra jár. Igen, úgy intézem, hogy felkérem. A nő meg stikázzon, találja ki. A határokat ne lépjük át. Tehát engem irritál. Szerintem a nők is ezt várják el tőlünk. Mert igaz, hogy most már nem történik meg, de a pszichológiája ott van.